Jelenlét. Az Impulzív online magazin podcastja. Sziasztok! Szeretettel köszöntelek benneteket, én Gilich Panna vagyok, a Női Lét Podcast megálmodója. Biztos vagyok benne, hogy sokan vártátok már, hogy folytassuk a beszélgetésünket Tornai Ildikó dúlával, aki a személyes szülés élményéről már mesélt nekünk egy előző Női Létben. Ildikóval otthagytuk akkor abba a beszélgetést, amikor is a 4. gyermeke világra hozásakor olyan katartikus élményben volt része, hogy eldöntötte dúla lesz, hogy ő is támogathassa a szülőnőket a szülésre való felkészítésben, a gyermekük világra hozásakor, és természetesen a gyermekágyi időszakban is. A beszélgetést itt folytatjuk, de először még szeretném azt is megosztani veletek, hogy a podcastünk működését most is a Podcast Pioneers, a Vodafone sokszínű tartalmakat népszerűsítő programja támogatta. Szóval azzal fejeztük be az előző Női Létet, hogy volt egy csodás szülésélményed, egy otthon szülésélményed, és ez akkora pozitív élményként hatott rád, hogy úgy döntöttél, hogy akkor te is dúla leszel. Így van. Megfordult veled a világ, mert hogy ez a terveid között nem szerepelt az, hogy dúla leszel. Nem, de hogy ezt most így azt gondolom, hogy elárulhatom, hogy alapvetően azért a legtöbb dúla, szerintem a 99%-unk, akik itt Magyarországon dolgozunk, nem 18 éves korunkban lettünk dúlák, hanem valamilyen olyan életre ható nagy eseménynek a hatására, aminek ez az utólrezgése, ugye az utózöngéje. És hát az én esetemben ez a saját szülésélményem volt, igen. És hogy körülötted olyan dúlák voltak, akik hatottak rád, és akik mintaként is szolgáltak. Tehát, hogy volt előtted etalon úgy mondva, hogy milyen szeretnél lenni, gondolom. Igen, ilyen szempontból rendkívül szerencsésnek érzem magamat, mert hogy az a dúla, aki jelen volt a szülésemnél, és hogy aki tulajdonképpen tényleg így az etalonként megadta azt a mintát, hogy hogyan lehet igazán gyönyörűen és támogatóan és ítélkezésmentesen jelen lenni egy nőnek a döntései mellett, a választásai mellett, és aztán utána a szülésnél és a gyermekágyánál, hogy ő egyébként itt ebben a városban jelen pillanatban is aktív, és annyira szerencsés vagyok, hogy együtt is dolgozhatunk egymással. Tehát, hogy vannak olyan nők, akik már fogalmazunk úgy, hogy előttem is járták ezt az utat, tehát nem egy teljesen járatlan útra kellett nekem rálépni. A dúla lét az ott kezdődik, hogy nem csak a szülésnél vagy jelen, hanem az egész folyamatban kíséred az édesanyját. Ezt így képzelhetem el, ugye? Tehát, hogy igazából az első momentumtól kezdve ott vagy az anya mellett, amikor még éppen csak megfogant a kisbaba, és bejelentkezik hozzád. Így van, ez ugye egy ilyen 3-as tagozódás tulajdonképpen, hogyha most így definiálni kellene azt, hogy mit is csinál egy dúla, vagy ki a dúla, akkor a definíció az úgy néz ki, hogy dúlaként a várandóság, a szülés és a gyermekágy alatt érzelmi, fizikai és informatív támogatást adunk. És ez természetesen mindenkinek másképp néz ki a történet minden anyánál, hogy éppen mikor jön rá arra, hogy neki van igénye erre. Ideális esetben azért minél hamarabb, mert hogy akkor, hogyha van egy korai kapcsolatfelvétel, akkor nagyon-nagyon sok minden elő tud kerülni egy várandóság alatt, amivel tudunk dolgozni. De hogy az sem tragédia, hogyha egy anya mondjuk a 32.-33. héten jön rá arra, hogy hát létezik ilyen, hogy dúlai támogatás, mert hogy még akkor is van bőségesen idő arra, hogy megismerjük egymást, és kialakuljon az a bizalom, ami egy ilyen kíséréshez kell. De az biztos, hogy minél hamarabb, annál jobb, mert akkor minél több időnk van arra, hogy megismerkedjünk, hogy a bizalom kialakuljon, és hogy olyan témákba vagy olyan mélységekbe is lemenjünk, ami meg feltételezi ezt a bizalmat. Te igazából egy szánysegéd vagy. Én egy serpa vagyok. Igen. Én egy serpa vagyok, igen. Én ezt így szoktam is mondani, hogy nekem az a feladatom, hogy ott legyek valaki mellett, és érzelmi biztonságot nyújtsak neki, meg fizikai biztonságot is. Az egészségügyi biztonság nyújtása az nem az én feladatom, erről még akár később, ha gondolod. Ejthetünk néhány szót, hogy a dúla és a bába között mi a különbség. Ezt a két fogalmat nagyon gyakran keverik. De hogy nekem ez a feladatom, igen. Tehát, hogy én ott azért vagyok ott, hogy annak a nőnek, annak a párnak jó legyen. Most ilyen nagyon egyszerűen megfogalmazott, tehát tulajdonképpen amennyire lehet természetesen,
de kipárnázom számukra a történetet, vagy felhívom a figyelmüket azokra a dolgokra, amiken esetlegesen el lehet csúszni. Szóval, hogy igen, talán a serpa az egy jó megfogalmazás. Nekem az nagyon izgalmas ebben, hogy te segítesz felkészülni a szülésre, tehát, hogy végigmentek, gondolom, a lépéseken, hogy mi várható, mire lehet felkészülni, de hogy ott az érzelmi támogatás is, és hogy erre is van idő, hogy erről is beszélünk, hogy ő mit hoz magával, milyen traumákat, milyen élményeket, ő hogyan jött a világra, tehát, hogy ez mind része annak, hogy ő majd ott hogyan fogja világra hozni a gyermekét. Igen, mindenkivel arról beszélgetünk, ami őt mozgatja éppen az adott pillanatban. Tehát én úgy dolgozom, hogy engem szüléskísérésre nem lehet úgy felkérni, hogy előtte ne dolgoznánk együtt egy kicsit. Mert hogy úgy tudok jól jelen lenni egy szülésnél, hogyha ismerem, és nem csak ismerem, hanem azért szeretem is azt az anyát, és ahhoz, hogy megismerkedjünk, ahhoz kell idő. És a szülés előtti konzultációk azok ugye nem csak az információ átadásnak a színterei, de ahogy mondtad, a lelki kísérés is nagyon erősen teret kaphat itt. Illetve hát az, hogy valaki hogy van, az ugye mindig az adott pillanat, de hogy egyébként mit hoz magával a saját története, akár a saját születéstörténete, az édesanyjának a születéstörténete, így hogy ez az egész transzgenerációs vonal, ezzel érdemes foglalkozni, mert hogy ezzel feltárjuk azt, hogy számára, az adott nő számára, mit is jelent ez a fogalom, mit tart ő jó szülésnek. Mert hogy ez, ahányan vagyunk, annyiféle dolog lehet. És hogy ehhez kell az idő és a tér, hogy ez megtörténhessen. De dúlakísérést akkor is kérhetünk, hogyha mondjuk nem az otthonszülésben gondolkodunk, hát ugye? Tehát, hogy ez nem kizárók. Nem, dehogy is, egyáltalán nem. Ugye ennek van egy kis ilyen történeti háttere, hogy miért kapcsolják össze a dúlákat az otthonszüléssel. Mert hogy maga a fogalom, hogy dúla, ez már Amerikában 60-as években egy szociológus egyébként volt az, egy női szociológus, aki a szülés körül érzelmi, fizikai segítségnyújtást nyújtó nőket nevezte dúlának. A dúla görög eredetű szó egyébként, annyit jelent, hogy szolgálatban lévő asszony vagy szolgálónő. De azért van ez, hogy összekapcsolják a nevünket az otthonszüléssel, mert hogy körülbelül 20 évvel ezelőtt jelent meg ez a fogalom Magyarországon, és alapvetően az első dúlák valóban otthonszülésekhez mentek, hiszen kórházi környezetben akkor még nem feltétlenül, még sokszor még lehet, hogy az apákat sem engedték még be, nemhogy még egy második kísérőt. És ugye az otthonszülések voltak azok a helyzetek, amikor ott ugye az anya annyi kísérőt, vagy akárhány családtagot hívott. Tehát, hogy így jött be a dúlaság Magyarországra. Viszont ahogy egyre több magyar dúla lett, egy idő után kórházakba is elkezdték őket hívni. Akár első, akár második kísérőként. Tehát ugye akár az édesapa helyett, vagy akár az édesapa mellett. És én most saját magamról azt tudom mondani, hogy nekem egyébként a saját praxisomban nagyobb arányban vannak kórházi hívások, tehát kórházban szüléstervező anyák, mint otthon szüléstervező anyák. Hát gondolom minden kórház máshogy működik, tehát nehéz általánosítani, de mégis érdekelne az, hogy te mit tapasztaltál meg abból, hogy mennyire örülnek neked, már bocsánat, de természetesen ez idézőjelben. Tehát, hogy mennyire fogadják szívesen azokat az édesanyákat, akik már előre jelzik, hogy ők dúlával fognak érkezni a szülésre. Én alapvetően pozitív dolgokat tapasztalok az esetek nagyon nagy részében. Természetesen vannak kivételek. Nagyon sokszor éltem azt meg, hogy, és ez hála Istennek is, és tényleg hálás vagyok érte, hogy a szülésznők látják azt, hogy egyébként a közös célunk az egy, és ez pedig az egészséges anya és gyermek. És hogy egészség alatt én azért nem feltétlenül szigorúan a szűken vett egészségügyi, tehát testi egészséget értem, hanem azt is, hogy ez az egység, ők mentálisan is, meg lelkileg is jól vannak. Szóval, hogy látják azt a szülésznők, hogy a cél az egy. Nem vagyok az ellenségük, most én nagyon egyszerűen megfogalmazva. Nem azért vagyok ott, hogy a kórházi beavatkozások ellen hangoljak bárkit is, hanem sokkal inkább azért, hogy megkönnyítsem az anyának a történetét. És egyébként, hogyha megkönnyítem az anyának a történetét, tehát azért vagyok ott, hogy neki jól legyen, akkor nagyon sokszor egyébként a szülés maga is gyorsan és flottul zajlik, egyszerűen azért, mert hogy ott szülünk jól, ahol biztonságban és szeretetben megtartva érezzük magunkat. Tehát, hogy vannak nagyon szép mondatok, amit ilyen kincsként őrizgetek a szívemben. Amikor azt mondták nekem például, amikor megérkeztem, hogy gyere, mert az anya már nagyon vár.
vagy hogy ugye maradsz még az anyával, ez szülés után volt, látod, hogy tök jó lenne, mert még szüksége van rád. Vagy hogy igen, gyere csak, mi már találkoztunk. Szóval, hogy ezek olyan szép mondatok. És hát természetesen vannak olyan esetek, amikor valaki esetlegesen nem érti a dúlának a szerepét, vagy nem látja azt, hogy mi nagyon szigorú kompetencia határok mentén dolgozunk, tehát én nem hozok döntéseket az anya helyett. Maximum, hogyha szeretné, akkor segítem őt a döntései meghozatalában, különböző szempontok vagy támpontok behozatalával, de hogy nem hozok helyette döntést. Nem is hangolom semmi ellen vagy felé. És hogyha valaki ezt mondjuk esetlegesen nem érti, az tud egy sokkal nehezebb szituációhoz vezetni. De amúgy a te szereped a kórházban, a szülésnél az milyen keretek között mozog? Tehát, hogy milyen szerepet töltesz be ilyenkor a szülésnél? Igen, itt talán onnan kezdeném, hogy dúlaként egy nagyon fontos alapelv az, hogy oda megyünk, ahova hívnak minket. Hogyha ez egy otthonszülés, akkor ez azt jelenti, hogy akkor oda megyünk, amikor hívnak minket, és ugye végig ott maradunk. Ha egy kórházi szülés, az többféleképpen játszódhat le, tehát több forgatókönyv is előfordulhat. Lehet az, hogy az anya és az apa hogy döntenek, hogy otthon vajudnak kettesben, és akkor csak azt szeretnék, hogy amikor majd a kórházba beérünk, akkor csatlakozzak hozzájuk. Tehát ez az egyik verzió. A másik verzió az, hogy, és úgy néz ki, hogy itt a városban, ahol élek, erre van lehetőség, hogy például az apa megy be az anyával, de aztán lehet, hogy egy ponton cserélünk, vagy én megyek be az anyával, de aztán mondjuk például, amikor megszületik a kisbaba, akkor az aranyórára cserélünk. Illetve az is verzió még, hogy oda megyek, ahova ők hívnak, tehát hogyha ez esetben az otthonuk, akkor velük vagyok egy bizonyos ideig az otthonukban, és amikor ők úgy döntenek, hogy beindulnak a kórházba, akkor megyek velük. És akkor vagy megyek én is a szülőszobára, vagy ott már nem megyek. Tehát, hogy van olyan, hogy csak az otthoni vajudáshoz hívnak. Szóval, hogy nagyon sokfajta verzió előfordulhat, és hogy ez így nincsen így kövevésve, hanem mindig például az összes ilyen szülés előtti konzultáción ezt is körbejárjuk, ezt a témát, hogy vajon számukra párként melyik forgatókönyv lesz a nyerő, vagy a befutó. És persze az utolsó pillanatban bárki meggondolhatja magát nagyon sokszor. Szóval, hogy ez nem feltétlenül mindig úgy működik, hogy én az apával együtt vagyok benne a szülőszobán. Amúgy egyébként az lenne az ideális. Tehát, hogy azt kell, hogy mondjam, hogy ez egy nagyon jó dolog, amikor ez megvalósulhat, hogy két kísérő lehet bent, mert hogy nagyon különböző a szerepünk. Az apa valójában nem kísérő, résztvevője a történéseknek, tehát hogy ő is szülővé válik ott. És ugyanúgy vele is, tehát hogy, és hogy én az rá is kell figyelni. Igen. Tehát, hogy ez is egy, azt gondolom, egy fontos tévhit, hogy a dúla az anyának kell, mert azért ültem én már kint apával, úgyhogy még éppen vártuk azt, hogy kórházi felvétel legyen, de már az édesanyja, tehát hogy az édesanyja már bent volt felvételen, viszont már erősen vajudott, és azért a vajudásnak a hangjai kihallatszottak, és az apa ott ült mellettem, és is szorította a kezemet közben, és kérdezte, hogy ez akkor Ildi, ez ugye normális, ez jó, szóval, hogy, tehát hogy azt gondolom, hogy sokszor az apáknak is kell ez az érzelmi támogatás. Vagy ugyanígy kórházi szülésre készülő pár, és még nem indultak be, még az anya otthon vajudott, a kádban volt, és akkor ott nagyon az édesapának a támogatását igényelte, és akkor az apa pedig így rám nézett, hogy most mit tudnék neki segíteni, és akkor megmutattam, hogy mit tud segíteni, hol tudja egy kicsit a hátát megmasszírozni, hogy tud így a hasára úgy önteni vizet, hogy az jó lassan, szóval, hogy az apákat is támogatjuk. De ha gondolod, akkor még tudok mesélni arról, hogyha ténylegesen benn vagyok a szülőszobán, akkor... Abszolút szeretném, hogyha... Jó. Erre nagyon kíváncsi vagyok, mert hogy ugye ott akkor te vagy a dúla, és akkor még ott a szülésznő is, ugye? Igen, tehát, igen, de hogy ez... Tehát, hogy nektek is együtt kell működni. Két teljesen eltérő szerepkör. Nagyon fontos az, hogy nekem dúlaként nincsen egészségügyi végzettségem. Tehát én, amikor egy szülésnél jelen vagyok, akkor nem egészségügyi felelősségi körben vagyok ott jelen. Ez nagyon szorosan összefügg azzal is, hogy én nem mondhatom meg senkinek sem, hogy hogyan döntsön egy adott helyzetben. Mert hogy nem az én testem és nem az én döntéseim. Hogyha a szülőszobán én is jelen vagyok, akkor az a tevékenység, amit végzek, az egy ilyen 3-as tagolású dolog. Tehát mondtam az előbb, hogy dúlaként érzelmi, informatív és fizikai segítséget nyújtunk. A várandóság alatt egyébként főleg az érzelmi meg az informatív része domborodik ki ennek a 3-as tagolásnak. A szülés alatt, ami meg ugye egy ilyen abszolút csúcs történés, ott nagyon sokszor mind a 3,
És akkor így egy ilyen 3-as tagoltság szerint beszélnék róla. És talán ami a legalapabb, nagyon sokszor ez a nagyon alap ilyen fizikai segítségnyújtás. Tehát, hogy azért vagyok ott, hogy az anyának és az apának is jó legyen. Mit jelent ez? Hogyha kell, akkor etetek, itatok. Átöltözni segítek, bugyit felhúzni, lehúzni, WC-re menni, masszírozok, hogyha kell, borogatok, testhelyzeteket javaslok, megtartok testhelyzetekben. Tehát, hogyha az anya így belém kapaszkodik, akár így a vállamat megfogja, a nyakamba kapaszkodik, nem teszi a testsúlyát, vagy például ül egy labdán, és akkor én hátulról masszírozom, vagy megfogom, megtartom, hogy egyensúlyban legyen. Vagy hogyha mondjuk teszem azt például, mondjuk egy otthonszülés van, akkor ott a medence mellett térdelek akár órákat, tehát most ez így zárójelbe zárva, tehát hogy van egy ilyen erős fizikai arca ennek. Ebbe beletartozik az apának a támogatása is. Mert sokszor az apák annyira benne vannak ebben a folyamatban, hogy elfelejtenek WC-re menni, enni, inni. Tehát, hogy akkor mondom nekik, hogy figyelj, menj el nyugodtan, igyál meg egy kávét, igyál egy kis vizet, egyél valamit itt a büfében, menj egy kört az épület körül, és akkor úgy tehetik ezt meg, hogy tudják, hogy ott van valaki a párjukkal közben. Tehát, hogy nekem az a feladatom, hogy így besegítsek. Az érzelmi támogatás, nyújtás az kicsit nehezebben megfogalmazható vagy megfogható, de talán a legjobban azzal tudnám összefoglalni, hogy van ott valaki abban a helyzetben, abban a szituációban, aki csak veled foglalkozik, csak neked drukkol, csak rajtad van a fókusza. Az előző adásban mondtam azt, hogy ugye a kórházi szülésznők 12 órás műszakokban dolgoznak, és hogy jellemzően nem egy anyát kell egyszerre ellássanak, hanem sokkal többet. Ez az adott kórháztól és a letelhetségtől függ. Én viszont arra ügyelek, hogyha az a nő kérdezi, hogy most minden rendben van, akkor megerősítem őt, hogy minden rendben van. Meddig tart még? Szóval, hogy beszélek vele, és tartom benne a lelket. És egyébként a saját szülésemnél is, ezt most csak így idehozom, hogy a saját szülésemnél és a 4-nél olyan nehezen megfogalmazható az, hogy tényleg érzelmi támogatás, de hogy ott volt az egy ponton, ahol kifakadt belőlem, hogy de hát már a többi gyerekem már ilyenkorra megszületett, hát olyan lassan halad ez a folyamat. És akkor a dúlám azt mondta, hogy de hogy látod, minden rendben van, gyönyörű íve van. És hogy nekem ott abban a módosult tudatállapotban kicsit beszűkült, másrészt nagyon kitágult tudatállapotban nekem ez a 2 mondat a világot jelentette. Egyébként szerinted fontos, hogy legyen egy nőnek szülési terve? Én azt gondolom, hogy igen, de nem feltétlenül abból azokból, amiből a legtöbben gondolják. Tehát, hogy én azt szoktam javasolni, hogy mindenképpen érdemes szülési tervet írni, átgondolni. Az egy másik kérdés, hogy ezt most odaadjuk-e az egészségügyi személyzetnek konkrétan, vagy sem. Vagy a szülési terv sokkal inkább egy ilyen vezérhangja, egy gondolatmenet, amivel végignézzük nőként azt, hogy egyes helyzetekben hová ágazhatnak el a döntéseink. Vagy van esetleg olyan döntés egy szülés kapcsán, ami mondjuk rátesz minket egy sínre onnantól kezdve. Most ilyenekre, igen, mondok. Tehát például ilyenekre gondolok, hogy például mondjuk egy epidurálnak a kérése, aminek abszolút megvan a helye egyébként egy szülésnél, tehát hogy vannak olyan szituációk, amikor nagyon-nagyon jót tesz az epidurál, viszont azt is érdemes tudni az epidurállal kapcsolatban, hogy például, hogyha valaki nagyon szeretne mondjuk egy választott kitolási helyzetet, testhelyzetet, majd a végén, akkor az, hogyha van egy epidurál, ez úgy nagy valószínűséggel egy epidurál mellett nem fog megvalósulni. Szóval ilyenekre gondolok. Meg az, hogy mondjuk például egy epidurál mellett az esetek nagy többségében azt látom dúlaként, hogy azért a végére beszoktak kötni egy kis oxitocint. Nem minden esetben, de azért az esetek nagy többségében. Szóval, hogy ezek a dolgok, hogy így, ha én valami mellett döntök, akkor az mennyiben befolyásolja azt, hogy esetleg egy másik beavatkozás később nagyobb eséllyel jöhet még be a történetbe. Szóval én azt gondolom, hogy mindenképpen érdemes szülési tervet írni, de sokkal inkább magunknak. Tehát, hogy azért, hogy nőként végig gondoljuk ezt az egész folyamatot, tehát lássuk azt, hogy melyik fázisnál milyen beavatkozások jöhetnek, és azok valamilyen szinten determinálják-e azt, hogy aztán utána később mi történik. Meg hát ez valahol a felkészülésnek a része. Így van. Tehát tulajdonképpen a szülési terv az ha azt nézzük, az a felkészülésnek egy nagyon fontos eleme, és nem arra való, hogy
hogy ezt most mi így feltétlenül bevigyük, és kőkeményen ragaszkodjunk hozzá, mert tudjuk, hogy egy szülés nem biztos, hogy tervezhető feltétlenül. Ami a kezünkben van, ez a felkészülésnek a lehetősége minden eshetőségre. És erre való a szülési terv. Nem arra, hogy görcsösen ragaszkodjunk hozzá, hanem inkább az, hogy ismerjük az opcióinkat. Most még itt a kórházi szülésnél az jutott eszembe, hogy ezek szerint bevihető egy kórházba a dúla szemlélet, tehát például lehet választható testhelyzet, amikor világra hozzuk a gyermeket, tehát hogy nincsenek azért így szűk határok egy édesanyának, tehát ezeket lehet tágítani? Vagy ebből mit látsz, mit tapasztalsz? Itt azt kell, hogy mondjam, hogy ez nagyon intézményfüggő. Tehát Magyarországon nagyon, nagyon széles spektrumon mozog a kórházakban az, hogy mi az adott kórháznak a működésmódja, mennyiben nyitottak például új dolgokra, akár csak kíváncsiság szintjén, és mennyiben van tényleges tudások is, hogy azt megvalósítsák. Szóval ezért nem tudom neked most általánosságban azt mondani, hogy minden magyar kórházban lehet választott, mondjuk teszem azt 4 kézlábas kitolási helyzet, mert ez nem igaz. Viszont vannak olyan helyek, ahol simán, tehát ahol egy vertikális szülési helyzet simán megvalósítható, és vannak olyan helyek, ahol mivel a személyzet nem képzett ebben, ezért nem tudják megvalósítani. Tehát, hogy nagy a diverzitás, fogalmazzunk így, és hogy egyébként dúlaként az is a szerepem, hogy ismerjem a helyi szülészeti rendszernek, az ellátórendszernek a sajátosságait. Tehát, hogy én Kelet-Magyarországon vagyok, és hogy itt nekem, itt a városban, Debrecenben 2 intézmény van. Ez a 2 intézmény légvonalban, tehát 6 kilométerre van egymástól, viszont azért vannak olyan különbségek, amik mégiscsak megkülönböztetik ezt a 2 intézményt, és akkor például, hogyha egy anya vacilálnak között, hogy most melyiket válassza, akkor megnézzük azt, hogy neki mik a prioritásai. Én elmondom azt, hogy nagyjából ugye abban a 2 intézményben teszem azt például, hogyan folyik egy császármetszés, vagy mondjuk a szülőszobáknak a berendezettsége mi, és így tovább, és akkor annak alapján így kap támpontokat ahhoz, hogy ő a saját döntését meghozhassa. Szóval ez egy fontos dúlai feladat, hogy a helyi intézményi rendszernek a működésmódját ismerjük, és ezáltal tudunk egy ilyen kalauzként viselkedni, vagy ha szeretnék természetesen a szülők, de hogy a helyi ellátórendszernek a sajátosságairól kaphatnak információkat. Még mielőtt az otthonszülést is így részletesen megbeszélnék, az érdekelne, hogyha valaki tervezett császárra készül, akkor is segítheted az útját, és ott lehet mellette? Abszolút. Igen, ezt köszönöm, hogy így behozod, mert hogy ez egy nagyon komoly tévhit, hogy akkor kell dúla, hogyha én mindenféleképpen egy természetes vagy háborítatlan szülésre készülök. Azt látjuk, hogy nem feltétlenül. Tehát, hogy ez egy olyan dolog, hogy még hogyha arra is készülök, akkor is lehetnek olyan élethelyzetek, amikor ez felülíródik. Ez annyira érdekes, bocsánat, hadd hozzak be ide egy történetet. A barátnőm mesélte, hogy ő volt szülésfelkészítésen, és úgy érezte, hogy hát ő amennyit tudott, megtett azért, hogy készen álljon a szülésre. Igen, ám de ezen a szülésfelkészítőn a császárról nem esett szó, mert hogy ő nem tervezett császárra készült, és hogy azért ezt úgy a helyére kell a szívébe tennie, mert végül is császár lett, abszolút nem tudta, hogy mi fog történni vele, kevés volt az információ, és mesélte, hogy ma már biztos, hogy elmenne erre a tanfolyamra is, bár nem így tervezte, de végül így alakult. Szóval milyen érdekes, hogy erre is fel kell készülni. Igen, ezt milyen jó, hogy behoztad. Mert hogy nem mindig tervezhető ez az egész történet. Szóval vannak olyan esetek, amikor egy programozott császármetszés az egy teljesen valid döntés. Abszolút megalapozott. Másrésztől azt is tudjuk, hogy Magyarországon jelen pillanatban a császármetszések aránya 2023-as adat, tehát ezt már a NEAK közzétette, ez 41,valamennyi%. Ez borzasztóan magas, nem? Ez magas szám, tehát hogy azért gondolom, hogy mivel hogy ez a szám magas, abszolút nem lehet ignorálni ezt a történetet. Tehát ez pont egy elég magas szám ahhoz, hogy nem forszírozottan, és nem is kényszerből, de mindenféleképpen egy szülésfelkészítésnek nálam mindenképpen része az, hogy ha csak egy negyed óra erejéig is, tehát hogy csak annyiban behozva, mennyire az anyát és az apát érdekli ez, de hogy azért el szoktam mondani azt, hogy zajlik egy műtét, és hogy a műtét utáni felépülés. És természetesen dúlaként, hogyha erre kerül a sor, akkor is ott vagyok, és információkkal támogatok, de hogy
hogy azt gondolom, hogy a teljes körű támogatásnak, a teljes körű informálásnak ez nagyon is részét képezi. Szóval nem lehet így becsukni a fülünket, szemünket, hogy nem létezik császármetszés, mert dehogy nem, 41%-os arányban létezik, és hogy azt gondolom, hogy ez nem teljes körű felkészítés, hogyha erről legalább egy 10 perc erejéig nem esik szó. De egyébként dúlaként mit gondolsz arról, aki tervezetten császárra szeretné világra hozni a gyermekét? Az, hogy ez a szülésnek egy módja. És hogyha ez az anyának egy informáltan meghozott döntése, akkor ki vagyok én, hogy ezt felülbíráljam. És ahogy mondtam, tényleg léteznek abszolút olyan indikációk, amik például egy placenta prévia, hogy most mondjak egyet, ez az, amikor a méhlepény részlegesen vagy teljesen rálóg a méhszájra, ez egy abszolút császárindikáció. Szóval, hogy nekem is volt például a tavalyi évben 3 olyan esetem is, amikor programozott császármetszésre készültünk az édesanyával. Volt olyan, hogy így az elejétől fogva, és volt olyan, ahol egyszerűen az élet alakította úgy, mert hogy például a kisbaba medence végű fekvésben maradt. Tehát faros volt, magyarán szólva, a baba nem fordult be. És akkor ebben az esetben, hogyha egy intézményben nem igazán van meg a faros szülés vezetéséhez, kíséréséhez a tudás, vagy éppen egy olyan faros fekvésről van szó, aminél tényleg indikált a császármetszés, akkor ott császármetszésre fogunk készülni, mégpedig programozottra. És akkor itt is fontos az, hogy az anya tudja azt, hogy egyébként mik a lehetőségei, mit lehet még egy programozott császármetszésből is úgy kihozni, hogy az egy nagyon szép szülésélményként maradjon meg. Mi az, ami császármetszésnél történni fog konkrétan a műtőben, tehát így lépésről lépésre átvesszük, mi fog utána történni, mik a normális élettani reakciók, tehát hogy a test részéről, hogy vannak olyan applikációk már, amik kifejezetten császáros felépítés vagy felépülésben tudnak segíteni. Most megemlítem a császárvonalat például. Szóval, hogy nekik meglegyenek ezek az információik. Tehát én, amikor csináltad velem a podcastot, mint cikluskövetés oktatóval, akkor is említettem ezt, hogy én a tájékozott döntés híve vagyok. Mert hogy ez az egyetlen módja annak, hogy én nem veszem el senkitől sem az ő döntési jogát, az ő döntési kompetenciáját, és hogy ezzel marad meg egy nőnek az a joga, hogy ő eldönthesse ténylegesen, hogy hogyan történjen ez. Viszont ez nagyon fontos az, hogy ismerje az opcióit, és akkor én azért vagyok ott, hogy ezeket az opciókat lássa rendszeren belül. Tehát senkit sem szeretnél feltétlenül rábeszélni a természetes szülésre. És ez nem is feladatom. Szóval ez megint csak, és köszönöm, hogy ezt behoztad, mert ez megint csak egy fontos tévhitem úgy a dúlákkal kapcsolatban, hogy dúla tényleg csak annak kell, aki nem tudom, otthonszülésre készül, vagy természetes, vagy háborítatlan szülésre Sokan így gondolják. Sokan így gondolják, így van. Én meg azt vallom, hogy nem. Tehát, hogy a támogatás az minden nőnek jár, minden anyának, apának jár, függetlenül attól, hogy ők maguk milyen döntést hoztak a gyermekük születésével kapcsolatban. Tény, hogy egyébként kórházban is találkozunk ezzel, hogy de hát ez egy programcsászár lesz, akkor minek ide a dúla. De hogy most csak erre mondok egy esetet, ez tényleg azt gondolom, hogy jól illusztrálja ez az eset, hogy minek oda a dúla. Mondjuk ez nem egy programcsászár volt, hanem egy korán született kisbaba, egy koraszülött kisbaba, aki császármetszéssel jött a világra, 20-valahanyadik héten, most direkt nem mondok konkrét számot, és hogy ez egy teljesen váratlan dolog volt. Tehát hogy tényleg egy váratlan koraszülés, és hogy itt azt gondolom, hogy az anyának tök sokat jelentett az, hogy megkapta azokat az információkat, amikkel végül is a császármetszés számára nem egy ilyen ismeretlen fekete lyuk volt, hanem tudta, hogy amikor majd betolják a műtőbe, akkor mi fog történni, hogy a kisbabája hogyan fog kinézni 20x hetesen, hogy ott utána mi lesz, hogy például a műtést utána a remegés, a testi remegés az normális, szóval, hogy ezek az apró információk, amikkel ő megtalálta azt a középpontot, ami őt ebben megtartotta. És akkor ez szóval, hogy alapvetően azt látom dúlaként, hogy a traumatikus történések azok nem abból fakadnak, hogyha így vagy úgy történik a szülés, hanem sokkal inkább a kontrollvesztettségből, meg az információ hiányból. Köszönöm, hogy behoztad ezt, mert hogy pont erről is szeretnék volna kérdezni, hogy miért van az, hogy ennyi, mondhatom, az rémtörténet van a szülés körül. Tehát, hogy én is készítettem már több édesanyával interjút a szülésről, és nagyon sokszor traumatikus élményeket osztanak meg az édesanyák. Igen, ez sajnos így van. Azt gondolom, hogy egyrészt ehhez hozzájárul az, hogy többet tudunk a szülésről. Tehát, hogy már túl sokat?
nem ilyen negatív értelemben értem, hanem teszem azt, hogy édesanyja szeretne olvasni a szülésről, felnyitja az internetet, és hogy nyilván ott is szelektálni kell, de egy csomó jó dolgot el tud olvasni, akár angolul, és most már rengeteg minden hozzáférhető. Vagy csak mondok egy egyszerű példát, bemegy a Libribe, és ott leemeli a polcról mondjuk Ájna mély gasként, vagy most mondhatnék bármely másik könyvet is, és akkor elolvassa. És egy csomó információt szerez, vagy elmegy egy dúlához, és beszélget vele, vagy elmegy egy független szülés felkészítőre, és ott szerez információkat. Itt is azért hangsúlyozom, hogy nem egy oldalúra, hanem mondjuk egy olyanra, ahol tényleg minden forgatókönyv előkerül. Tehát, hogy van egy széleskörű informáltság, de arra meg esetlegesen nem készül fel, hogy mondjuk ő például a kórházban aznap a 22. lesz. És akkor ez az már, tehát hogy ő megtette azt, ami az ő kontroll körében lehetséges, ő felkészült, viszont a külső tényezők nagyon sokszor belejöhetnek még ebbe. Tehát ez az egyik, hogy nagyon sok információnk van, viszont az, hogy ezek elvárhatóak-e a jelenlegi magyar egészségügyi rendszertől, vagy sem, az egy másik kérdés, azt gondolom. Illetve sok csodálatos kórházi szakembert ismerek, és hogy ami közös bennük, amellett, hogy mindannyian nagyon-nagyon jók a szakmájukban, az pedig a nagyon magas szintű kommunikációs készség. És hogy azt gondolom, hogy azért a mai nők azok egyrészt sokkal informáltabbak, másrészt azért ez egy fontos dolog, hogy azt gondolom, hogy elvárható az, hogy valakivel szülése közben kommunikáljanak. És hogyha esetlegesen a kórházban éppen akkor olyan szintű a terheltség, ami mellett nehéz minden egyes pácienssel, minden egyes édesanyjával egyenként tisztán érthetően kommunikálni és elősegíteni az informált döntést, az azért ellene megy ennek. Szóval, hogy ezeket látom alapvetően inkább a traumatikus szüléstörténeteknek a hátterében. Vagy az irreális elvárásokat bármelyik fél részéről, vagy a nem tisztázott elvárásokat. Szóval, és ezzel most nem áldozathibáztatást akarok megfogalmazni, mert Isten ments, csak szóval, hogy érdemes ezt látni, hogy nem ideális a magyar egészségügyi helyzet jelen pillanatban, nagyon magas a alulfizetettség, a kiégettség aránya, szakmai szupervízió lehetősége nem igazán van meg, és az anyák részéről is azért magasabbak az elvárások most, mint mondjuk akár 20-25 évvel ezelőtt. Teszem hozzá jogosan egyébként. De pont, amit mondtál, hogy sokszor az információ hiány okozza a legnagyobb feszültséget, ami majd később esetleg traumába hat át, de hogy ebben nagyon jó, hogyha ott van egy dúla mellettünk, mert akkor ezt a hiányzó kis láncszemet, ezt pótolni tudja, úgymond az információt. Igen, nekem ugye dúlaként abszolút nem feladatom, hogy én bárkit, hogy mondjam, megvédjek, viszont ami viszont nagyon fontos, hogy a tudáshatalom, és hogyha ez a tudás megvan, akkor sokkal kevesebb valószínűséggel ér valaki trauma. Akkor most jöjjön az otthonszülés, amiről azért már egy picit beszélgettünk az első részben, ugye a saját élményeidet megosztottad, de most dúlaként nézzük meg, hogy hogyan is működik ez a való életben. Nekem már az nagyon érdekes volt, amikor az interjút lebeszéltük, és ugye neked figyelned kell azt is, hogy éppen kísérsz-e édesanyát, mikor van úgy körülbelül, gondolom, időzítve a szülés, de hát gondolom, hát ezt azért ezerszer felírja. Szóval bennem már ez egy kérdés, hogy éled a mindennapjaidat így dúlaként. Hát ezt el kell fogadni, hogy ez egy ilyen hivatás, hogy vannak tervezhető részei és nem tervezhető részei. Nagyon fontos egyébként az öngondoskodás ebben, tehát hogy nekem is vannak tudatosan olyan 1-2 hónap egy évben, amikor nem vállalok arra az időpontra szülést, pont azért, mert hogyha minden hónapban csak egy szülésem van, akkor ez az, mert nem az enyém, de hogy egy szülés kísérek, akkor az is azt jelenti, hogy tulajdonképpen egész évben készenlétben vagyok. Azt gondolom, hogy a férjem nagyon sokat segít nekem, tehát hogy kell hozzá egy támogató családi háttér, ha ez nem így lenne, akkor nem tudnám ezt csinálni. Az édesanyám is nagyon sokat segít, szóval, illetve ott van az, hogy a gyerekeimmel értek már egy bizonyos életkort, tehát hogy a legkisebb is már 6 éves, és akkor ez azt jelenti, hogy így én nyugodt szívvel tudok elmenni akár mondjuk 24 órára is, mert tudom azt, hogy egyrészt jó kezekben vannak, másrészt már elég idősek ahhoz, hogy ezt így feldolgozzák, hogy az édesanyjuk most eltűnt.
De azt nem tagadom, hogy ezt nem mindig könnyű megszervezni. Szóval... Ez biztos, hogy nem lehet egyszer. Bármelyik tervetek felülíródik egy pillanat alatt. Igen, de ezért én abból tudom, hogy ez mégiscsak egy hivatás számomra, és hogy jó helyen vagyok, hogyha már én ott vagyok egy szülésnél, akkor én nem lamentálok azon, hogy most nekem máshol kéne lennem, hanem akkor ott tudok lenni. Fejben, testben és minden szempontból. És hát persze addig, ameddig ugye várunk arra, hogy tehát a készenlétben vagyok, addig nyilván, addig meg úgy élem az életemet, hogy így rám van nőve a telefon. Tehát ugye ez az ominózus alapelvek, dúla alapelvek, hogy alapvetően nem iszom alkoholt, mert bármikor autóba lehet ülni, vagy kell ülni. Moziban oldalra veszek jegyet, meg ilyenek. Szóval... Ilyenre nem is gondoltam. Jó, hát ez lehet picikét túlzás, de mert ugye de amúgy meg nem. Tehát ugye azért nem úgy kezdődik a legtöbb szülés, hogy most azonnal gyere, de azért előfordulhat, szóval, hogy gyorsan kell ugrani. Emlékszel még az első kísérése, tehát az első édesanyára, akit kísértél dúlaként? Igen, ez egy helyettesítés volt egyébként. Ez úgy nézett ki, hogy én amikor elkezdtem dúlaként dolgozni, akkor 3 másik dúla kolléganőnek segítettem, mert hogy még akkor annyira kicsik voltak a gyerekeim, hogy én magam nem vállaltam önállóan ügyfelet, hanem hogyha náluk látszott az, hogy valamilyen okból nem tudnak menni egy szüléshez, vagy esetleg párhuzamosan indult 2 vajudás, ritkán, de ez is előfordult, akkor lettem én megkérve, hogy akkor ugorjak én, és ez egy helyettesítés volt az első kísérésem. Akkor ez különösen nehéz volt, hiszen nem is ismerted az édesanyát. Igen. Ez egy mély repülés. Igen, és hogy az nagyon érdekes, hogy az összes helyettesítésem most már jó pár van, mert hogy azóta is ugye többen dolgozunk együtt, tehát ez az alapelv, hogy egy anya nem maradhat dúla nélkül, azok szinte mindegyik, sőt tulajdonképpen mindegyik nagyon szép történet. Tehát hol jobban, hol kevésbé, de hogy akkor is sikerül mindig ahhoz az anyához, apához kapcsolódni, akikkel vagyok. Hogy egyébként ez is egy izgalmas dolog, hogy dúlaként feladatunk is, úgy idézőjelben kigyúrni egy anyát, hogyha kell, akkor megtalálja a saját erejét, és hogy arra tudjon támaszkodni, és ne másba tegye ezt ki, hanem megtalálja a saját középpontját, és hogy nekem ez az elméletem arról, hogy egyébként a helyettesítések is miért tudnak ilyen szépen működni mégis. Az a helyettesítés majdnem 24 óra volt egyébként, és egy császármetszéssel végződött, viszont azt látom, hogy az anyának ez egy jó történetként maradt meg, és ez a lényeg. Azt hiszem, hogy itt érdemes egy kis szünetet tartanunk, és egy újabb női létben találkozhattok Tornai Ildikóval, akivel ígérem nektek, hogy még 1001 érdekes kérdést fogunk körbejárni, természetesen a szülés kapcsán. Tartsatok akkor is velünk, sziasztok! Köszönjük, hogy jelen voltál! Keresd az Impulzív online magazin podcastját az ismert csatornákon, a Spotify-on, a SoundCloud-on és az Apple podcastok között, valamint az impulzívmagazin.hu weboldalon. Tarts velünk legközelebb!